Na nézzük a következő témát. Miért a Tisza? Miért Magyar Péter? Hát először is, amit ugye mondtam, hogy én 10 éves korom óta, én úgy vallom, hogy nincsen se jobb, se magyar, csak magyar. Úgyhogy párszor már volt rá amolyan lehetőség, hogy majdnem azt mondtam, hogy hát ez a párt, vagy az a párt, de amikor elkezdenek mondjuk masírozni fekete ruhába, meg ki akarják írtani a fél Magyarországot nemzeti hovatartozásra utalva, akkor az felejtős. Igaz ez a baloldalra is. Momentumnak is voltak jó pillanatai. És vannak is, mert ők most visszaléptek elvileg a Tiszának a javára, mert ők változást akarnak, és ez becsülendő szerintem. Ők jól teszik. Ők mondjuk úgy, hogy ők például azt csinálják, hogy nem mennek egy süllyedőhajóval, mint a Fidesz, meg jön egy új hajó, amire fel lehetne szállni a Tisza, ők nem szállnak fel, ők most az egész útról kiszálltak mondjuk egy szigetre. És akkor hagyják a hajót elsüllyedni, a másikra meg nem szállnak fel, hanem az majd viszi tovább a dolgot. Aztán majd meglátjuk, mi lesz. Szerintem az a Momentumtól amúgy egy nagyon okos és bölcs döntés volt, mert úgy van vele, hogy okos engesz, már szenved. Igen, na szóval miért a Tisza? Miért Magyar Péter? A Tiszát ezért, mert ugye, amit mondtam, van összefogás. Látom is, az emberekben a tenni akarás, hogy elég volt. Tényleg, ahogy néha hallom a tévében is, hogy ha magát az ördögöt kéne választani ahhoz, hogy leváltsuk a Fideszt, akkor is leváltsuk a Fideszt. Meg ahogy Magyar Péter is mondta, el akarják lehetetleníteni, és mondjuk nem tud valamiért indulni majd a Tisza párt, akkor nem a Tisza párt indul, hanem mondjuk a Tiszta párt indul. Például. De bármi, ami relatíve esélyes, az le fogja váltani a Fideszt. Miért? Mert ez nem egy politikai párt már, ez csak egy pióca basszus, amik ránk akaszkodott és szívja az embereknek a vérét. És már nem érdekli, hogy az emberek meghalnak a kórházba, vagy éppen gyerekek halnak meg, vagy idősek, vagy tönkremész a munkába, vagy nem kapod az orvosi ellátást, nem kapsz olyan oktatást, a gyereked nem kap olyan oktatást. Kiesik a kocsinak a kerek a kátyúba, mert éppen azt a pénzt azt ellopták. Ezeket már nem érdekli semmi. És ők meg ugye féltik a pozíciójukat, már a jót azt meg könnyű megszokni. De majd jön az út a börtönbe program, és akkor majd legfeljebb majd dobálnak be nekik csomagokat a rácsos ablakon, majd nem tudom. Mindegy, lehetnek aznak veszni kell, a Fidesznek veszni kell. Fú, nagyon, tele van a bűnözőkkel, annyit megismertem itt a nagykunságban is, hogy fú, lehetetlenség. Minden faluban van vagy 10, hanem 20. És nem csak polgármesterekre gondolok, hanem vállalkozókra például, akik fillérekért, vagy nem is fillérekért, mert több millió forintokért, támogatásokért eladják munkat a Fidesznek, mint valami rossz prostituált. Miért Magyar Péter? Sokan azt mondják, megosztó személyiség, meg azt mondják, hogy a Fideszből jött, nem onnan jött, igazat mond, nem mond igazat, támadják rengetegen. Ugye általában azt szokták a legjobban támadni, akitől félnek. A legjobb védekezés a támadás. Ugye most Magyar Péter, az úgy kell elképzelni, mint azt a szobrot, vagy mi is az, hogy amikor 600 000 nyílik bele van menve a testében, legyilaszták, mint a nem tudom micsodát, a vaddisznót, vagy valami, és akkor csak megy tovább, és csak mondja, és csak csinálja, mert meg akarja nyerni a csatát. De én nem így nézem ezt a dolgot.
mert én mindig más szemszögből, más rálátással nézem az ilyen dolgokat, és én rájöttem arra, megfigyeltem, hogy mi a különbség az összes politikus között és Magyar Péter között. Ha már most Magyar Péterről beszélünk, bocsánat, hogy róla beszélek, elnézést kérek tőle, de mivel most már közszereplő, és sok mindent felvállal a magyaroknak a nevébe, és tesz ígéreteket a jövőre nézve, és én, mint ember úgy nem ismerem, csak ahogy megismertem a nyilatkozatai alapján, meg a szemlélete alapján. Elmondom az én véleményemet, hogy én hogy látom ezt az egész dolgot. Mi a különbség Magyar Péter és az összes politikus között? Miben különbözik Magyar Péter? Mi az, amivel megfogja az embereket? Elmondom, hogy mivel tudja megfogni az embereket. És most lehet, hogy sokan nevetni fognak, vagy nem fogják megérteni, amit mondok, de Magyar Péternek nincsen komfortzónája. Ő ki tud lépni a komfortzónából. Ezt most arra mondom, hogy például amikor járja az országot, elment mondjuk nagyvárosba, vagy éppen kenuzik vagy kajakozik a Tiszán, kenuzik, jól emlékszem, kenuzott, vagy bármilyen járművel megy, ugye azt is kell nézni, nem csak azt, amit az ember lát, hogy ő megy jobbra-balra, mint a mérgezettek ér, és minden nap más emberekkel találkozik, hanem azt, hogy minden nap például máshol ebédel, máshol ül le, más székbe, vagy más ágyba alszik, nem otthon a sajátjában, elhagyja a komfortzónáját, és szerintem ezt csak azok tudják például elfogadni, akik sokszor mondjuk külföldön dolgoztak, és egy szállón lakni, nem a te ágyadban, nem otthon a gyerekekkel, a családdal, meg minden, hanem egy idegen helyen. És azt azért teszed, mert te valakinek jó dolgot akarsz. Külföldre azért mész el, mert jó dolgot akarsz mondjuk a családodnak, a gyerekeidnek, pénzt akarsz keresni. A Magyar Péter meg jó dolgot akar a magyaroknak. És ezt onnan tudom, hogy ő feláldozza azt a úgymond komfortot, azt az életet, ami otthon várja. Vannak a gyerekei, hiányzik neki gondolom a saját ágya, a saját szobája. Ezeket mind hátraadja és megy. Miért? Mert eltökélt. Mert ő hisz valamiben és ő küzd érte. És ezt tényleg szerintem csak nagyon kevesen fogják megérteni, amit most mondok. Úgy kell elképzelni, hogy egy ilyen politikus volt, hát nem politikus, egy vezető volt Magyarországon, akiről tudok. Mondjuk úgy, most lehet, hogy ez is furcsa lesz, hogy egy vezető, egyetlen egy volt, akiről úgymond a meséből, a regényből tudunk. Ez pedig ugye Mátyás király, az igazságos Mátyás, amikor beöltözött áruhába, és mindenfele az országba elment, és szerette volna megtudni a problémákat. Ő nem Mátyás volt, ő egy vezető volt, aki kíváncsi volt a tényleges problémákra, és szerette volna megtudni, hogy igenis itt a parasztot kihasználják, ott a szegényt meglopják, itt a katonák úgy viselkednek a néppel, meg úgy viselkednek a néppel. És Mátyás királynak sem volt komfortzónája, mert ki tudott belőle lépni, ezért is volt szerintem nagyon jó király. Most ha magyar volt, ha nem volt, hát Hunyadi volt, basszus, hát milyen név volt. Szóval... Szóval Magyar Péternek nincsen komfortzónája. Vagy ha van is, akkor feláldozza azért azt az életet. Érted, érte, ő érte, mindenki ért, én értem. Azért, mert ő hisz valamivel és akar valamit. Például ott van, nézd meg Orbán Viktor, ő mit csinál? Kilépne a komfortzónájából? Nem hiszem. Elmenne valakivel beszélgetni, igen. Egy olyan ember, olyan helyre menne el, olyan emberek közé, akik már oda vannak rendelve, és leadták a névsort, hogy ők igenis fideszesek, és támogatják a Fideszt. És akkor feláll a kis sámlira, ugye? A kis ember, a sámlin,
ugye elmondja magáit, csinálnak róla felvételeket, és akkor ugye integet, mindenki fotózkodik, az hazamegy. A komfortzónájában, mert hiányzik a komfortzónája. Te ott nem fogsz látni, hogy Orbán Viktor, nem is tudom, 30 napon keresztül gyalogol bárhova. Nem, hogy érted, szerintem még saját magáért se. Orbán Viktor, hogyha valamit akar magáért csinálni, ez maximum az, hogy kimegy a WC-re egyedül. Semmi más. Miért? Na mindegy. Szerintem ezért Magyar Péter, meg ezért a Tisza. Mert Magyar Péter részéről szerintem van egy nagy önfeláltozás. Ennyi.